Machu Picchu. Részletes ismertetés. Machu Picchu az Inka birodalom egyik legkiemelkedőbb építészeti és kulturális öröksége, a világ egyik legismertebb régészeti lelőhelye. Peruban az Urubamba folyó völgyének magaslatán 2350 métert, Cusco városától mintegy 80 kilométerre északnyugatra fekszik, az Andok hegyvonulatainak szűk gerincén. Történelmi áttekintés. Felfedezés. Az Inka birodalom bukása után a hely feledésbe merült, míg 1911. július 24-én az amerikai régész Hiram Bingham mellé egy Quechua vezető, Melchor Arteaga vezette, így felfedezte újra, hivatalosan. Bár helyi földművesek már korábban is ismerték, a világ figyelmét Bingham irányította a lelőhelyre. Építési időszak. Machu Picchu a 15. században valószínűleg Pachacuti Inka Yupanqui uralkodása szottó 1438-1471 épült, majd utódja Tupac Inka Yupanqui továbbfejlesztette. Funkció. A fő elméletek szerint Machu Picchu egy királyi birtok, inka uralkodói rezidencia és szakrális szentély volt, akár több céllal, pihenőhely, vallási központ, adminisztratív székhely, valamint spirituális menedék a birodalom felső rétegeinek. Néhány kutató szerint lehetett kereskedelmi központ is. Elhagyás oka. Machu Picchu 80 évig volt aktív lakóhely. A spanyol hódítás, járványok, különösen a himlő és belső viszályok miatt a 16. században kiürült, majd a dzsungel vette vissza. Építészeti jellemzők, városszerkezet. Városstruktúra. Két fő szektor, mezőgazdasági teraszok, a hegyoldalon kvázi függőleges kertekkel és városi övezet, lakóterület, templomok, közterek. Az utóbbi szintén oszlik alsó és felső, vallási részre. Épületek. Machu Picchu kb. 200 építményből áll, lakóházak, raktárak, templomok, szent helyek, közterek. Poligonális kőépítészet, szürke gránitból, habarcs nélkül, tökéletes illesztéssel, egy-egy kő akár több mint 30 sarka is lehet. Főbb épületek. Naptemploma, Templo del Sol, egyetlen félköríves faluépület, a napisten Inti tiszteletére, csillagászati megfigyelésekhez igazodva. Intihuatana kő, egy rejtélyes, faragott sziklatömb, amely az inka napórát szimbolizálja, szoláris rituálisok helyszíne. Háromablakos terem, Sala de las Tres Ventanas, vallási funkciójú, a teremtés mítoszának szimbóluma. Központi tér, városi rendezvényekhez a felső, vallási és alsó lakónegyedet választja el. Őrház és teraszai. Stratégiai elhelyezés, a domborműves inka architektúra egyik ikonikus példája. Vízgazdálkodás és mérnöki teljesítmény. Komplex csatorna és vízelvezető rendszer, a természetes vízfolyásokat felhasználva, kimagasló hidrotechnika az esőzések és árvizek kontrollálására, az öntözésre és az ivóvíz biztosítására. Spirituális és vallási jelentőség. Machu Picchu az inka kozmolónia központja volt. Az épületek, ablakok, teraszok igazítása sok esetben a napfordulóhoz, napeljegenlőséghez igazodik, illetve kulcsfontosságú csillagászati eseményekhez. Szent hely, ahol az uralkodók, papok rituális szertartásokat végeztek. A nap, hold, hegyek, Apusz és a természet szellemeinek kultusza volt itt központi. A halottak tisztelete is kiemelt szerepű, speciális sírok, mauzóleum, rituális emlékhelyek. Kulturális örökség. UNESCO világörökség. 1983 óta az inka civilizáció kulturális örökségének csúcsa. Nemzeti szimbólum. Machu Picchu, Peru. Az andesi nemzetek identitásának központi kincse. Az inka nép találékonyságát, csillagászatát, mérnöki tudását, természetközeli életmódját testesíti meg. Globális hírnév. 2007-ben beválasztották a világ új 7 csodája közé.
inspiráció és örökség. Művészetben, tudományban világszerte hatott. Példaértékű ökológiai, fenntartható városfejlesztési megoldásként említik. Modern kutatás és megőrzés. Az utóbbi évtizedekben részletes 3D-szkennelések, feltárások zajlottak. Például University of Arkansas. A teljes város térképezése a digitális örökségvédelem részeként történik. A hely túlturizmus, erózió, klímaváltozás miatt konzervációs kihívásokkal küzd. Ezért szigorú belépési, látogatói szabályok vannak érvényben. Machu Picchu a világ minden tájáról vonzza a turistákat, tudósokat, zarándokokat, és örökre a rejtély és felfedezés jelképévé vált. Összegzés. Machu Picchu jelentősége. Machu Picchu nem csupán régészeti lelhely, hanem az andoki civilizáció spirituális, kulturális és technikai csúcspontja. Kiemelkedő példája annak, hogyan használható a természetes környezet, a csillagászat és a társadalmi szerveződés harmonikus egysége egy világtörténeti korszakban. Machu Picchu öröksége a világ egyik legjobban megőrzött inka városa, amely a múlt bölcsességét, rejtélyeit és szépségét őrzi a jövő generációinak. Értelmezés. Egy újabb példája, hogy az inkák az ősi romokat karbantartották, ha fontosnak érezték az inkák, de maguk nem tudták létrehozni. Nem ők építették. Egyes feltételezések szerint, ha csak gazdasági megközelítésből nézzük, akkor a Machu Picchu megépítéséhez az Inka birodalomnak teljes vagyona nem lett volna elégséges. Se emberi erőforrás, de élelmiszer, se technika kifejlesztéséhez nem volt megfelelő tartaléka, és valószínű a birodalom beleroppant volna a Machu Picchu építésébe. Hogy ki és mikor építhette, az nagyon nehéz megfelíteni. Én szerintem 2 civilizáció építkezett egymásra, vagy egymás építményét fejlesztette tovább. És a végén a harmadik, a legfiatalabb civilizáció, az inkák csak állagmegőrzést folytattak. Az épületeken tisztán elkülöníthető 3 építési módozat, stílus, építési technológia. Köszönöm a figyelmeteket. Sziasztok!